A nevem Brutaka. Tudom, hogy ennek nincs jelentése számodra, de egykor sokat jelentett. Nekem, a házamnak, sőt, még egy baltát forgató bajtársamnak is. Sziasztok! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit a csatornán. A mai videóban folytatódni fog a Bionicle Stories sorozat, mai videónk alanya pedig nem más, mint Brutaka, az aranytitán. Brutaka hadnagyként szolgált a Makuta testvériségben. Míg nem egy nap a hadnagy szerepből elege lett és átpártolt a Matenui rendjébe. Közeli barátságba került Axonnal, ők ketten feladatul kapták, hogy védjék meg a mataránokat a déli kontinensen, valamint őrizzék az életmaszkját. Sok éven át végezték a feladatukat, anélkül, hogy felfedték volna magukat a világ előtt. Miután bekövetkezett a nagy kataklizma, megváltoztak a dolgok. Brutaka és Axon túlélték, és folytatták feladatukat, de Brutakának fenntartásai lettek. Ez ahhoz vezetett, hogy elárulta a Matenui rendjét, mert már nem hitt a nagy szellemben. Hogy pontosan miért? Azért, mert úgy érezte, elárulta őt Matenui, vagy meghalt. Ezt nem tudni pontosan, de egy kis tisztesség marad benne. Nem sokkal később, szintén Vojanui szigetén, két pirákkal ellopták az erejét egy gömb segítségével. A toák üldözőbe vették a két pirákkát, és Axon addig befogadta a Brutakát. Amikor magához tért, egymásnak estek, de Brutaka alul maradt. Ezek után Brutaka Botárnak köszönhetően lent találta magát a veremben, ahol találkozott Dekárral, akit megpróbált meggyőzni, hogy adják neki az életmaszkját. Nem tudta sokáig győzködni a pómatoránt, ugyanis megtámadta egy tintahal. Végül azt tette, ami helyes, és megállította Teridaxot, hogy használja Artaka botját. Ősies cselekedete után a rend visszafogadta. Brutaka együtt dolgozott egy kis ideig Takanuvával. Brutaka a maszkja segítségével el akarta teleportálni a Toát az univerzum közepébe, de nem tudta, hogy a maszkja sérült, így Takanuva egy másik univerzumban rekedt. Ha kíváncsiak vagytok, mi történt Takanuvával abban a másik univerzumban, akkor írjátok meg kommentben. De térjünk vissza a történetünkhöz. Ezek után feladatul kapta, hogy szervezzen egy csapatot rossz arcokból, egy szinte öngyilkos küldetésre. A csapatot Brutaka vezette, és a csapatban még benne volt Vezon, Rudaka és még pár harcos is. Küldetésük az volt, hogy kiszabadítsák Makuta Mixerixet a déli szigeteknél. Mielőtt célállomásokat elérték volna, Takadox elárulta a csapatot és megszökött. Minden megpróbáltatás ellenére sikeresen teljesítették a küldetést. Kiszabadították Mixerixet, a küldetés után elment Axonnal, hogy szövetkezzen a Skadikkal, aminek nem lett jó vége. A sikertelen akció után főhősünk megváltozott. Brutaka többes számban kezdett el beszélni magáról, kezdett mi-ként hivatkozni saját magára. Ezután Axont magával rántotta, és a Kolosseum alatt találták magukat, így Brutaka maszkja megsérült, és a főhősünk teleportált a déli szigetekre Kitungu és Axonnal egyetemben. Miután jobban lett, Axonnal konfliktusba került, ami Artaka oldott meg. Ezt azonban Teridax észrevette, de hatalmas szerencséjükre pont abban a pillanatban Vezon nyitott egy dimenziókaput, és Botamagmában találták magukat. Ekkor találkoztak a nagy szellemmel, aki kérte Brutakát és a csapatát, hogy szabadítsák ki őt. És ez a történet, mint Axoné is, egy robbanással végződött. És itt ért véget az aranytitán története. Brutaka dobozának leírásában szerepel egy írás, melyben azt írják, Brutaka az élettemplomának az őrzője volt, csak valamiért nem szerepel a történetben. Köszönöm szépen, hogy a mai nap is velem tartottatok. Ha tetszett, like, osszátok meg, vagy iratkozzatok fel a csatornára, valamint ha most jártok itt először, ajánlom figyelmetekbe a csatorna stop motion filmjeit, linkek lent a leírásban, valamint ha van kedvetek, kövessetek be Instagramon és TikTokon is. Köszönöm még egyszer a figyelmet! Sziasztok!